Szia, egy gyors bemutatkozást, kik vagytok, mióta vagytok itt? Pap Péter vagyok a Motorsport Tire Kft-től, és a Federal gumikat képviseljük Magyarországon. Egy pár szót a cégről, mivel foglalkoztok, mi a profilotok, miért jó ez nekünk, hogy itt vagytok? A Federal gumik 3 éve elérhetőek Magyarországon, de igazándiból idén kezdtük el intenzíven csinálni az importot, az első 2 év a tesztelés jegyében telt el. Hogy érzitek magatokat itt a show-n? Van kereslet, keresik az emberek, nézik, hogy mivel foglalkoztok? Nagyon tetszik, és nagyon örülök, hogy kijöttünk kiállítani, nagyon nagy az érdeklődés. Rendkívül jó az árérték aránya a gumiabroncsoknak, most bevezető áron adjuk őket. A kiállítási akció keretén belül, amit úgy döntésünk alapján meghosszabbítottunk augusztus 1-ig, úgy érzem, hogy sikeres a kiállítás. Elsősorban ezzel tudjátok megfogni az embereket, vagy mi az, amivel többet tudtok nyújtani itt a többi standolóknál esetleg? Igazándiból maga a Federal az önmagát eladja, a versenysportban meglehetősen ismert, a Federal gyár világszinten, szószoros értelemben világszinten nagyon sok helyen támogatja az autósportot, mi kifejezetten a motorsportos termékeket importáljuk Magyarországra, az utcai tuning autókra kifejezetten magas teljesítményűt, és onnantól egészen a szélsőséges versenyabroncsokig. Ami nagyon fontos, hol érnek el titeket? Hát reméljük nagyon sok helyen megtalálnak, de elsősorban az interneten, a www.federaltire.hu honlapunkon, illetve az infogunkat federaltire.hu-ra várunk kérdéseket. Még egy pár szót a showról, hogy érzitek magatokat? Van-e kedvenc lány, kedvenc autó, körbenéztetek-e már egy kicsit? Kedvenc lányból van sok, kedvenc autó az Ádámé, nekem hazahúz a szívem, mert federálos autó, egyébként pedig még mindig úgy tűnik, hogy a legtöbb győzelmet elért autó az egész kiállításon. Persze szépségversenyt nem lehet számolni, de az autósportban a legtöbb győzelmet ez az autó érte el. Annyi serleg lenne, hogy nem fér el a tetőn, úgyhogy most csak mutatóba hoztunk egy párat.